Abban biztos vagyok, hogy az emberek zöme szereti, hogyha őt masszírozzák. A talp már egy picit más helyzet, ott nem mindenki örül annak, hogyha hozzáérnek. Viszont a talpreflexológia egy nagyon hasznos szakma, ugyanis az emberek zömének megelőzheti a problémáit, vagy esetleg orvosolhatja a különböző panaszokat. Zsófi, elmondanád nekünk, hogy mivel is foglalkozik pontosan egy reflexológus, és mi is az a reflexológia? Reflexológia valójában egy alternatív egészségtámogató eljárás. A lényege az, hogy a talpon keresztül olyan hatást gyakorolunk a vendégre, páciensre, hogy az öngyógyító folyamatok beinduljanak a szervezetében. Ez nem hagyományos értelembe vett gyógyítás, hanem ez tényleg az alternatív módja. És igazából arra támaszkodik, hogy ő maga elinduljon egy olyan folyamatba, ami elvezeti őt az egészség felé. A testünk több területén is lehet ezt alkalmazni? A reflexológia az tulajdonképpen a testen megjelenő különböző zónáknak az érintésével dolgozik, és igen, jól gondolod, ezek a zónák megjelenhetnek több területen a szervezetünkben, így a fülön, a kézen és természetesen a lábon. A legjobban, legkönnyebben a láb kezelhető, mert az a legnagyobb ezek közül. Ha kellene egy pár példát mondanod, bár biztosan széles a paletta, de miket lehet vele kezelni? Mi reflexológusok szeretjük azt mondani, hogy mindenre és bármire, de természetesen, ha speciális példákat akarunk keresni, akkor akár termékenységi problémáknál, rendszeres fejfájásnál, magas vérnyomás, tehát bármilyen olyan probléma, ami nem orvosi kompetencia, de leginkább a prevencióban tud nagyon sokat segíteni, tehát a megelőzésben, illetve bizonyos orvosi terápiák kiegészítéseként nagyon jól működhet. Gondolom, hogy minden ember más és más, ahogyan mondjuk minden egyes panasz más és más, de mennyire lehet esetleg gyorsan eredményt elérni? A természetgyógyászati kezelések nem a gyorsaságukról híresek. A saját tapasztalatom az, hogy azokban az esetekben, amikor nagyon régóta fennáll egy probléma, akkor nagyon lassan tudunk haladni a gyógyulás irányába. Ha egy akutan, frissen megjelent elváltozásról, fejfájásról, ilyesmiről van szó, akkor sokkal gyorsabban. Egészen komoly anatómiai háttérismeretem van, és ezért biztos vagyok benne, hogy maga a reflexológia is egy elég nehéz szakma. Mi van azokkal, akik most kezdik a pályájukat? Szerencsére ez egy olyan szakma, ahol nagyon jól tudunk segíteni egymásnak, és tudjuk irányítani, támogatni azokat, akik most végeztek, és meg tudjuk nekik mutatni a lehetőségeket, az utakat, hogy hogyan tudnak tanulni, fejlődni, és nagyon-nagyon jó reflexológussá válni.